mélyére kell mennünk annak, hogy mi férfiak a tudatalattinkba hogyan élünk. Néhány területen maradt meg egyfajta férfi érdeklődés, és erre viszont összpontosul majdnem az egész. Az egyik a politika. És amikor összeházasodik egy ilyen nő, aki mindent meg tud szerelni egy olyan fiúval, akinek fogalma sincs, akkor a fiúnak még több bűntudata lesz. Ha valakinek ilyen nagyon pici, gyenge lábakon áll az önértékelése, akkor fél belemenni mindenbe, amiben a szembesülés, az önmagával való szembesülés, a saját helyzetével való szembesülés, akár azt a kockázatot tartalmazza, hogy kiderüljön, hogy ő abban még nem elég. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Férfiak Klubja mentor csatornája azoknak, akik értékrendi gyökerükben akarnak megerősödni férfiként és nőként, akik össze akarnak fogni, akik életet akarnak adni, és akik minden körülmények között és minden körülmény ellenőre boldogulni akarnak, azoknak a csatornája ez. Tehát merítsünk erőt egymásból, és az életünket helyezzük sokkal stabilabb alapokra, mint eddig. Most a mai téma a férfiaknak az önértékeléséről szól, hogy nagyon gyenge lábon áll az önértékelésünk, hogy milyen értéket adunk magunknak. És szeretnék erről beszélni, mert talán a nőknek is fontos ez a téma, hogy a férfi önértékelés miért áll gyenge lábakon, és szeretnék a férfiakhoz is szólni, akár fiatalokhoz is, hogy hogyan lehet ezt rendbe tenni. Nagyon fontos lenne, hogy mi saját magunkról megalapozottan jót gondoljunk, és hogy magabiztosak lehessünk. Ezek az önértékelés, önbecsülés, magabiztosság, ezek összefüggő fogalmak, majd ennek az összefüggéséről is beszélünk, de most kifejezetten az önértékelés. Abból indulok ki, hogy nem nagyon aktívak a férfiak. A történetet az inspirálja most, amiről az egész videó szól, az inspirál, hogy valakivel találkoztam, aki ilyen spirituális oktatással foglalkozik, és férfiakkal, nőkkel vegyesen, de kifejezetten a férfiak kapcsán azt mondta, hogy majdnem semmilyen olyan képzésre, ami a személyiségfejlődésüknek a részeivé válhatnának, nem jelentkeznek férfiak. De ez megfigyelhető trend. Bármilyen előadás van, arra zömében mondjuk 80%-ban nők, 20%-ban férfiak jönnek, de így van ez az összes többi területen is. Nagyon nem aktívak a férfiak, és azt mondta nekem ez a spirituális képzéssel foglalkozó ember, hogy a pénz és a pénzkezelés és a pénzhez való viszonya, az átlagember pénzhez való viszonyára sem reagáltak. És hogy vajon mi lehet ennek az oka? És itt kezdődik, ugye mélyére kell mennünk annak, hogy mi férfiak a tudatalattinkba hogyan élünk. Hogy mi az, ami bennünk munkálkodik. Mi az, ami miatt van egyfajta nem tudatos ellenállás, hanem a tudat alatti elutasítása és valamiknek, ugye egy bizonyos fejlődésnek, tanulásnak, mert van egy ilyen, és most nyilván akinek nem inge, ne vegye magára, és nyilván aki itt van a csatornának, talán nem is annyira inge, de mégiscsak láthatjuk a barátainkat, az ismerőseinket, vagy mi magunk is így vagyunk. Én mindig belehelyezkedek ebbe a közösségbe, azért beszélek így többes számba, hogy én is benne lehessek, hogy együtt legyünk ebbe a páncba, annak ellenére, ugye, hogy nyilvánvaló, én a másik oldalon állok. De nagyon-nagyon fontos, hogy miért, hogyan adhatunk erőt a férfiaknak, és ahhoz, hogy erőt adjunk a férfiaknak, ahhoz le kell ásnunk a miértekig. Mert majdnem minden területen igaz, hogy a férfiak visszavonulót fújtak, hosszú ideje nem nagyon aktívak, legyen az szó mondjuk a személyiségfejlődés bármilyen részéről, a pénzről, a családról, az otthonról, az egészségről, ezek mind-mind különálló területek, vagy bármilyen az erővel összefüggő kérdésről, milyen belső erők, milyen mentális erő van, nagyon keveseket érdekel ez. Általában inkább nem nagyon érdekli őket, és talán azt is mondhatnám összefoglaló, ilyen gyűjtő fogalommal, hogy bármilyen olyan területtel, ami az ő szolgálatukkal és a felelősségükkel van összefüggésben, ahol kézzel fogható, messziről látható termék állhatna elő, azzal kapcsolatosan inkább óckodnak, tehát oda nem mennek. És néhány területen maradt meg egyfajta férfi érdeklődés, és erre viszont összpontosul majdnem az egész. Az egyik a politika.
Habár ez is fogyóban van, de a politika is azért érdekli, mert lehet hőbörögni a fotelből. Vagy a sör mellett, vagy a bor mellett, vagy össze lehet jól veszni. Meddő. De mindenki okoskodhat. Egy kicsit olyan, mint a foci. Ugye maradt a sport, ha már említettem a focit, a nők. Tehát minden ilyen férfi oldal, de hát ez is ugye a pornóban merül ki legvégső soron, ami ez a egyedül elintézem, és legalább nem vagyok kockázatban. Tehát azért egyik sem túl jó, amit most mondok. Autók, kések, órák, ezek mint érdeklődési kör, ezek álmodozás, ugye, vagy vágy keletkeztetés, vagy okoskodás erről, hogy ez ilyen, ez olyan, ez olyan, ez elment az űrbe, ugye. Vagy ha ne találtál, még költesz is rá, a gyermeked elől elveszed a pénzt, hogy vegyél egy drága órát, amikor semmi értelme. Akinek van elég pénze, hogy elköltse az 1/1000-ét rá, az nyilvánvalóan nem ugyanaz a kategória, de a többiekről beszélek. És ami még érdekli őket, azok a hobbi. Az is egyfajta menekülés nagyon sokszor. Tehát úgy van beállítva, hogy persze kell pihenni, de azért, aki éjjel-nappal horgászik, éjjel-nappal biciklizik és siklóernyőzik 7 nappal átéve, csak az, hogy ne legyen otthon, az inkább egy menekülés, de akkor már legyen profi. Tehát akkor azzal érdemes azt megtanulni, azzal időt tölteni, azzal foglalkozni, tehát belevetni magad igazán ebbe, de nagyon-nagyon kicsi az a határ, hogy mikortól menekülés ez, és meddig tart az, hogy te még ellátod az életed feladatait, és azért pihensz, hogy az életed feladatát ellásd, vagy pedig ebbe a fajta a hobbiban menekülsz az életed elől. Ez egy nagy különbség. Ezek maradtak a férfi témák, még egyszer elmondom, ugye, tehát nagyjából a politika, a sport, mindegyik olyan, hogy nézem a többieket, és tudok inni, miközben ők futnak, és ők izzadnak, és az ő hihetetlen teljesítményük, amit 20 éve beletettek, ott éppen kamatozik, akközben én iszom a sörömet és a pálinkámat, és tudok hőbörögni. Ugye ilyenek a nők, ami megint csak egyedül hagyja a férfit a pornóval, az autók, kések, órák és a hobbi. Nagyon-nagyon érdekes, hogy ebben a pénz, megint visszatérek a pénzhez, hogy a pénzzel kapcsolatos képzések, vagy önismeret sem érdekli a férfiakat. És inkább csak a vállalkozókat, vagy a vezetőket érdekli a pénzzel kapcsolatos dolog, vagy akikben felkeltik azt a vágyat, hogy te is lehetsz milliómos, ha még kicsi vagy akkor is. Ennek van egyfajta piaca, de általában fel is zabálja ezeket az embereket. Az, hogy ennyire fókuszálnak erre, ennyire csak ez a lényeg, ennyire az önfejlődésük középpontjába állítják, ennyire át akarják alakítani a kommunikációjukat, a gondolatukat, a másokhoz való viszonyukat, az öltözködésüket, mindent annak rendelnek alá, hogy különféle mesterséges képzések eredményeképpen elvárható vagy várható pénzügyi gyarapodás megtörténjen az életükbe, és aztán legnagyobb részük hihetetlen erőfeszítést tesz, és mégsem történik meg. Akinek viszont megtörténik, az olyan mértékig lesz ennek a rabja, most a nagy részéről beszélek mindjárt, tehát sosem mindenkiről, de nagyon fontos, hogy olyan mértékig lehet a rabja, ami megint csak a saját életét teszi tönkre. Közben meg a pénz fontos lenne, mert mindenkinek az erőforrás. Mindenkinek az életében erőforrás. Minden átlagember életében egy olyan erőforrás, amivel azért valószínű, hogy érdemes lenne foglalkozni az ő viszonyával, az ő családi viszonyával, és azzal, hogy ő mit kezdjen vele, mert mindenkinek van egy felelőssége a jövő nemzedéket, vagy a saját életét, vagy a környezetét, a szeretteit illetően, és ennek ma a pénz elkerülhetetlenül a része. Azért beszélek most is erről, hogy minden átlagembert érdekelhetne, de valamiért mindenért elkerülnek, és még mindig nem jutottam el oda, hogy miért. Mert az a nagyon fontos, hogy miért van az, hogy elkerülik ezeket a férfiak zöme. És minden csak a nők. Tehát azt láthatjuk, hogy a nők aktívak, aztán abszolút mindenben. Tehát úgy kell elképzelni, hogy a nők vesznek könyveket. Minden statisztika ezt mutatja, a nők veszik a könyveket. Az önképzés piaca az teljesen a nőkre épül. 80-20%, tehát a férfiak azok a kerekítési hiba. Volt ilyen nagy áruház, aki zárás után barkás tanfolyamot hirdetett, hogy burkolás, hogy nem tudom, villanyszerelés, hogy bármi, ami alapvető dolog, és a férfiaknak fogalma sincs, hogy a villanykapcsoló az egy ilyen érintkezési probléma. Az egy csodagép, hogy megnyomom, lesz világosság, megnyomom, akkor elmegy a világosság, és hogy hová megy. De a nők fogják tudni. Tehát hihetetlen sok felmérés van arról, hogy a lányok, akik külön költöznek a szüleiktől, akár együtt laknak, ők maguk megtanulják ezeket és megszerelik. A fiúk viszont, a külön költöznek, ne találtanak, akkor hívnak minden szerelőt, vagy ott hagyják a francba csöpögni a csapot. És amikor összeházasodik egy ilyen nő, aki mindent meg tud szerelni egy olyan fiúval, akinek fogalma sincs, akkor
a fiúnak még több bűntudata lesz, önértékelése még jobban lezuhan, a nő meg le fogja nézni, és boldogtalan lesz egy ilyen férfi mellett, de mégis a barkács tanfolyamot hirdetnek, arra sem mennek el a férfiak. Miért van ez? Miért nem akarnak előbbre lépni majdnem semmilyen területen? Most generálisan beszélek erről is, azért, hogy kapjunk észbe, világosítsuk fel egymást, hogy hol van ennek a tudatalatti nyitja. Az a lényeg, hogy az önértékelésük, ez egy nagyon fontos a válasz maga. A férfi önértékelés, hogy ki vagyok én, nem tudott megépülni a valóságban. Nincs annyi valódi cselekvés, annyi valódi gyümölcs, annyi valódi produktuma az életemnek, hogy én biztosan tudjam, hogy én ki vagyok. Egy nagyon elméleti, nagyon gyenge lábakon álló önértékelése van rengeteg férfinak, amit óv, tehát hogy az, hogy megmaradjon, hogy én férfi vagyok, én azért mindenképpen értékes vagyok, de nem tudja megmondani, miért, mert nincs annyi produktum, nem ment bele annyi csatába, nem végzett el annyi feladatot, nem vállalt annyi felelősséget, hogy annak a termékeiből, a sikereiből, eredményeiből egyértelmű lenne még az ő számára sem, hogy ő kicsoda. Ez egy valódi jelenség, nem tudunk el tudom, mit kezdünk ezzel, de valahogy ide jutottunk sok férfi. És ezért, ha meghirdetnek egy olyan képzést, akár férfiak klubja, tehát látszik, hogy itt is a csatornán azért a bátrak vannak itt, hogy a férfiak, mi mit adunk a világnak, nagyon nehezen jönnek el, mert attól félnek, hogy van nekik egy ilyen önképük, ami teljesen mesterségesen épült, hogy ők mitől férfiak, nem is tudom meghatározni, kinek mi van a fejébe, nehogy azt lerombolja valaki egy ilyen képzésen, mert akkor nem marad neki semmi. Nehogy véletlenül kiderüljön, azért nem mennek el a pénz kapcsán sem, hogy ő gondol valamit, hogy ő hogyan bánik a pénzzel, de nem mer elmenni megtanulni, mert esetleg megbillenhet az önképe ezzel kapcsolatosan, és az olyan pici gyenge lábakonnál, hiszen csak elméletileg lóg a levegőben, sose foglalkozott ezzel, hogy az, ha eltűnne, akkor megsemmisülne. Ez egy tudatalatti félelem. A barkácsolás kapcsán, bármilyen érzelmi, spirituális, vagy akár személyiségfejlődési ügy kapcsán is, ha valakinek ilyen nagyon pici gyenge lábakon áll az önértékelése, akkor fél belemenni mindenbe, amiben a szembesülés, az önmagával való szembesülés, a saját helyzetével való szembesülés, akár azt a kockázatot tartalmazza, hogy kiderüljön, hogy ő abban még nem elég. És akkor az a pici dolog elpukkan, és vége van. Ez egy tudat alatti félelem. Nem tudják ennyire jól megfogalmazni, de látni kell, hogy ezért van az, hogy minden ilyen dologot elkerülnek a férfiak, hogy a kicsi önvédelmük meg tudjon maradni, a pici énjüknek a pici burokban való tartása. De ebből nem lesz igazi önértékelés, ebből nem lesz igazi produktum, amit ő maga is tisztel, és egy nő is tisztelni fog. Ebből nem lesz a saját maga, ugye maga biztossága, az önmaga tisztelete sem, és aki önmagát nem tudja tisztelni, azok azt más sem tudja. Tehát mennyire fontos lenne megérteni, hogy csak az hozhat önértékelés, hogyha valóban valamit leteszel az asztalra. Ez egy nagyon érdekes, ugye, hogy a magyar szó milyen érdekes, hogy azt mondja, hogy az a lényeg, mit tettél le az asztalra. Ez ugye régebben arról szólt, hogy a vadat hazahoztad és így leraktad. Egyébként meg duma volt, hogy jó, akkora vadász vagyok. Ma azért az életünk ilyen, nem sok produktum van benne. Rengeteg ember van, aki olyan helyen dolgozik, egy építőiparban, egy mezőgazdaságban, hogy látszik a munkájának a gyümölcse. De nagyon kevés. A legtöbb ember telefonálgat, e-maileket írkál, nem tudom, absztrakt, olyan feladatokkal, feladatokkal foglalkozik, tanácsadó iparágak vannak, a bankokban rengeteg ember mindenféle táblázatokkal dolgozik. Nincsen ott igazi produktum. Kicsi alkatrészek az emberek ebben a nagy rendszerben, és nem tudja megmutatni, hogy mi lett az ő, mit hozott ő létre. Nagyon-nagyon nagy baj a férfiak esetében különösen, hogy kellene látni valamit, amit leteszek az asztalra. A pénz sem lett olyan. Ha hazavinnék minden hónap végén egy ilyen kötek pénzt, és így letenném az asztalra, az legalább úgy látszik. Mit tettél az asztalra? Hát ezt. De nem, jön egy ilyen csilingelő hang, egy SMS-t kaptál, vagy egy nem tudom milyen üzenetet, hogy a bankba megérkezett a pénzed. Egy csilingelést kaptál. Absztrakt. Nincs, amit
mire alapozza, és a nőnek is jön egy csilingelés, tehát, hogy, és ő meg ugye elmosogat, azt fel tudja mutatni, föltakarít, azt föl tudja mutatni, a gyereket ide-oda elvitte, azt föl tudja mutatni. Egy csomó dologba elmegy mindenféle előadásra, önképzésre, elolvas egy csomó könyvet, meg akarja menteni a házasságot, azt mind fel tudja mutatni, és hihetetlen mód erősödik az ő önértékelése. És ő tudja, hogy meg akarja menteni, ő tudja, hogy lépéseket tett, ő fel tudja mutatni, ameddig a férfiak nem nagyon. Tehát nekünk ebben lépni kell, hogy nagyon kell az, hogy letenni az asztalra. Konkrét eredmények kellenek, láttatni kell azt, hogy mi az, amit én adok a családnak, mi az, ami feladatot én vállaltam el, ami miattam lett készen, és aminek a gyümölcse olyan fantasztikus, hogy én magam gyönyörködök a gyümölcsébe. És nem csak én gyönyörködök, hanem a többiek is. És lehet ez bármi. Őszintén. Tehát most gondolj bele, hogy az, ami neked önbecsülést ad, például olyan, hogy kiállsz egy érték mellett. De nem a neten lájkolgatsz, hanem valaki bajba kerül, és ő egy olyan érték mellett kell kiállni, hogy többiek rászállnak, és akkor te oda tudsz állni, és egy olyan helyzetben, amikor nem azért akarod megvédeni, mert gyenge, mert a barátod, meg minden, hanem van egy értékrendi alapvetés, ami mellé te lecövekelsz, ami mindenki által érthető, és te kiállsz amellett a dolog mellett. Az már egy olyan konkrétum, még egyszer nem tudod letenni az asztalra, de már benned épít. Azért mondtam a legabsztraktabbat, hogy ilyenek is lehetnek ebben. Azon túlmenően, hogy felvinni, átalakítani, megszerelni, vagy egyáltalán a teremtésben való részvétel, az nagyon fontos. Tehát látok valami hiányosságot. A teremtés az azt jelenti, hogy nincs ott semmi, én kitalálok egy gondolatot, és a gondolatból valóságot csinálok. Akármi az irodában szükség van valamire, egy kolléganőnek szüksége van, otthon valami más, és hoppá, észreveszek egy feladatot, észreveszek egy igényt, és reagálok arra az igényre, és lesz egy megvalósítás belőle. Megcsinálom, kitalálom, hozzáveszek dolgokat, összerakom, és lesz egy olyan dolog, ami mindenkinek az életét segíti. Ezek konkrét produktumok, amitől én is jól érzem magam, ő is jól érzi magát, a környezetem is jól érzi magát, ugye? Ebből lesz az az önértékelés, ami után nem kérdés, hogy én ki vagyok. Nem kérdés, hogy én azért egy értékes ember vagyok, és ha netalántán kiderül, hogy a pénzügyekhez nem értek annyira, akkor azért elmegyek és megnézem ezt a képzést, mert úgyis vagyok már valaki, ezt még hozzáteszem. És akkor a személyiségfejlődésem képzésére is elmegyek, és akkor veszek egy könyvet, ami arról szól, ami fontos lenne, milyen apának lenni, vagy nem tudom, bármi más, mert nem baj, ha rájövök, hogy én nem vagyok elég jó, hiszen már azért vagyok valaki, és ezeket rá tudom tenni. Így lehet ebből kijönni. Egyrészt ugye rá kell jönni férfiként, hogy nem tudunk más tenni, annyira kevés jó mintát kapunk, annyira nem terhel ez a világ bennünket az éles munkákkal, hogy nekünk magunknak kell egyrészt pótolni egy csomó olyan hiányosságot, amit nem kaphatunk meg, tehát nem szégyen tanulni, hanem kötelező ma ezeket a dolgokat megtanulni. Nem szégyen rájönni arra, hogy ebben nem vagyunk elég jók, hanem az a szégyen, ha valami nagy nullára azt gondoljuk, hogy az valami, na az szégyen. Az megnyomorítja a mi életünket is, és megnyomorítja a környezetünk életét is, ha mindig egy nagy nullát gondolunk valaminek. Ha a kicsinek látjuk, és többet csinálunk belőle, az egy fantasztikus előrelépés. Tanulni, pótolni dolgokat, az a mai világban kötelező, és gondoljunk bele, hogy ma mindent úgy tanulunk. Új technológiák jönnek, azokat meg kell tanulni. Egy új munkahelyen azzal kezdik, rengeteg munkahelyváltás van, hogy megtanulod, hogy az milyen piacra, milyen közösségben, hogyan, milyen eszközökkel kell azt a dolgot csinálni. Mindent, a kommunikációt úgy tanulják azok, akik igazán akarják használni ezt, mert nem volt, ahonnan megtanuljuk. A gyerekeinknek még kevesebb lesz, mert ők már csak írni tudnak, és az se jól, mert össze-vissza mindenféle ugye, rövidítésekben már a nyelvet se fogják úgy tudni használni, hogyan fognak tudni tanulás nélkül szóban kommunikálni. És a tanulás nem is elég, hanem utána gyakorlatba kell ültetni, mert a gyakorlat lesz az, ami termékké alakul, ami sikerré alakul, vagy sikerülnek dolgok, vagy látszata is van annak a dolognak, és az mind-mind én vagyok. Kell egyfajta belső erő, és kell egy értékrend. Ezért van ez a csatorna, hogy mi itt elkezdünk ilyenné válni, és utána elkezdünk belemenni. De ha van egy értékrend a fejünkbe, ami mellett jó döntéseket tudunk hozni, ki tudunk állni, ami mellett mi keressük a feladatainkat, ami mellett a felelősségünk élvezetes lesz, akkor elkezd a mi életünk ilyen termékeket adni. És elkezdjük tudni, hogy mi kik vagyunk, föl sem merül kérdésként, hogy kik vagyunk.
és elkezdhetünk minden mást pótolni. Tehát a férfiaknak az aktivitásáról, vagy inaktivitásáról, illetve amiben aktívak, azok általában ilyen elveszejtő dolgok, politika, sport, órák, autók és nők és nem tudom mi, ezek sehová nem vezető menekülések, hobbik. Tehát, hogy hogyan lehet egy olyan életet élni, ami a mi életünket is beharanyozza, ami a mi magabiztosságunkat és a mások tiszteletét is megszerzi, annak ez az alfája és omegája. Tehát most beszéltem egy kicsit a fiataloknak is, beszéltem a mi generációnknak is, beszéltem azoknak is, akik segítenének férfiakon, tehát nőknek, hogy hol van a kutya elásva, hogyan kell őket szépen betolni abba, mert a férfiak nem tudják, ez tudat alatti félelem. Olyan pici vagyok, hogy azt nehogy valaki megkérdőjelezze, bármilyen könyv, bármilyen tanfolyam lerombolhatja azt a pici-pici, nem igazi, nem megalapozott önképet, ami neki van. Mindenkit, aki ettől fél, azt javaslom, hogy vágjon bele egy ilyenbe. Ha lerombolja az önképét, akkor rögtön az első könyv egy újat épít helyette. Illetve nem az első könyv, hanem az első könyv alapján születő döntése, a konkrét lépések, az azt követő változás, amit az ő életébe tesz, mert ne felejtsük el, a személyiségváltozás, személyiségfejlődés útja, hogy először lesz egy új gondolat, aztán az új gondolatból lesz egy új döntés. Az új döntések utána szokássá nem esednek, és a szokásokból lesz az új jellem. Ez így tud elindulni. És az új jellem, aki ilyen magabiztos, az boldog életet él. Ahhoz mindenki vele akar vállalkozni, vele akar barátkozni, hozzá akar menni feleségül. Nyilván egyet érdemes választani, és utána meg le kell állni a kereséssel, csak mondom, mert később is hozzá akarnak menni a többiek is feleségül, és el akarják a régitől venni. Tehát, mert ennek a jellemnek ez az ereje. De ugyanaz a jellem, aki erős volt ahhoz, hogy egy nőt ugye mindenképpen vele akarjon élni, annak abban is erősnek kell lenni, hogy egy várat építsen is, egy ügyet indítson, és egyik téglát a másik téglára rakja, mert akkor élete végéig egy vár lesz, egy gyönyörű kastélyt fog építeni. Ha viszont nem ugyanat rakja a téglákat, hanem ide-oda elkezdi a házakat, és félbehagyja, mert minden, akkor egy romhalmazzá válik a nagy erejével együtt. Remélem, hogy hasznos volt, remélem, hogy ez az utolsó kép se kalandozott el túlságosan. A férfiakról beszéltem, és a rejtett dolgainkról nőknek is, és fiataloknak is különösen. Vágjunk bele. Sose késő, sose késő. Nincs más út, mint a tanulás, a bátor szembenézés azzal, hogy honnan tudnám. Ez egy alapvetés. Honnan tudnám? Most fogom megtanulni, csókol anyád Róza. Köszönöm, hogy együtt voltunk, és hajrá együtt.